Sziasztok! Ebben a mai videóban most cigánykerekezni fogunk a barátommal, vele itt. Na de, nyomjad neki. Nyomjad neki. Mehet. Jaj, de ügyes voltál. Nagyon ügyes voltál. Gyere. Na, igen, most jövök Utána én. még csinálunk. Vagyis a barátom. Csak fogunk fencezni, na de. Ja, igen. Majdnem megültem. Na de bukfencezni legyesz. Kell egy kis bemelegítés, mi? A szallodat miért roppant a nyakam? Azt hallottam. Na de mindegy, nyomjad neki. Menjél már, nem melegítsé. De, De ne melegítsé. De. Jó, fogjad, addig készülj fel rá, én addig még nyomok egy pár cigánykereket, jó? Ó, nyakam. Jó, na, nyomom, jó? 3, 2, 1. Húj! Na. Jó, rendben, na. Jó, de ez a videó ennyi is lett volna. Sziasztok!